Sziasztok! Ez itt a 360 februári adása. Mivel ebben a hónapban lesz Valentin nap, ezért... Elsékítettek? Tök jó ajándék, nem? Ha? Érted? Tök jó. Ha? Tök jó, ugye? Ha? Tök jó. Tököm tele van a poénjaiddal. Negyedik alkalommal rendezték meg a belvárosi moziban a Slow hétvége rendezvénysorozatot. A program célja, hogy rohanó világunkban megpróbáljunk kicsit lassítani, magunkba mélyedni. A moziba civil szervezetek települtek ki hétvégére. A Somogyi Könyvtár könyvvásárral, kiállítással és interaktív játékokkal készült. A Boldogságfalva vegán ételkóstolót tartott. Az IHD2 pedig könyvcserélővel készült, de társas játékok is várták az érdeklődőket. Hagyományosan a látogatók bejárhatták a mozi minden székjét és rejtett zugát azon a túrán, melyet a mozi munkatársai vezettek. Nagy érdeklődés mutatkozott a délutáni hangfürdőre is, melyben idén a Hangdrum kapta a főszerepet. Manaman meditatív koncertjét hallgathatták meg, akik ellátogattak a Slow hétvégén a belvárosi moziban. De amúgy tök jó ajándék, nem? Érted? Tök jó. Ugye? Az. Nem? Tök jó. Tök jó. Lonely, I'm Mr. Lonely. Szia! Mit csinálsz? Éppen videót vágok. Miről? A mudrákról. És azok mik is? Hát... Tudod mit? Inkább elmagyarázom. A mudrák a kéz és az ujjak gyógyító hatású gyakorlatai, melyeket keleti kultúrákban szertartásosan végeznek. A gyakorlatok előkészítésénél gyújthatunk gyertyát vagy füstölőt, vagy több gyertyát és még több füstölőt. Ha széken ülünk, akkor talpunk símuljon a talajra és nézzen előre. Így jobban érzékeljük a föld rezgéseit. Egy gyakorlatot először 10 lassú be- és kilégzésnyi időre tartsunk ki. Később növelhetjük ezt az időt, igény szerint. A testi és lelki ráhangolódást kezdjük virtuális faöleléssel, majd folytassuk a kezek bemelegítésével. Elsőként a bölcsesség mudráját láthatjuk. Ehhez a mutató és hüvelykujjunkat érintsük össze, a többi ujjat tartsuk nyújtva. Ez a leggyakoribb mudra, fejleszti a koncentrációs képességet és hozzájárul az általános szellemi frissességhez. Nem is rossz. Van még ilyen? Persze, majd mutatok, de előbb a következő műsorrész jön. Oké. Pam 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 pom pa pam
Milyen hamis. Na szóval ezért van az, hogy a 360 mindig lassabban készül el, mert sosem bírok ilyen hülyeségek miatt haladni. Na ez aztán a fogós kérdés. Hogyan pusztul el a világ? Mi ez, valami ördögi tervet próbálsz? Hú, ezen pont gondolkodtam amúgy. Megint lesz egy ilyen hatalmas atomrobbanás, ami elpusztítja az egész világot, és megint újraindul az egész. Mindig ugyanúgy. Ezért is lehet az, hogy ilyen tök érdekes ilyen földön túli leleteket találnak, mert az már megtörtént. De ez lehet, hogy egyébként egy hatalmas hülyeség, de ezen gondolkodtam. Érdekes, igen. Ez egy nagyon érdekes kérdés. Valószínűleg az emberiség saját magát fogja elpusztítani. Egy bőm nagy meteor. Imitáljam. Ez legyen a Föld. Ez legyen a meteor. Vagy az lesz, hogy a melegedés miatt a klímamigránsok annyira megindulnak, hogy kijön belőle egy harmadik VH, és mindenki legyak mindenkit. De emellé még simán bejöhet egy kozmikus katasztrófa, vagy csak szimplán a halálra szennyezzük a bolygót, és megsülünk, mondjuk. Szerintem emberek egymásnak fognak menni, miközben telefonoznak, és így egyszer csak lesz egy ilyen nagy fekete lyuk, és mindenkit bele fog szippantani, és egyszer csak így eltűnik a föld ilyen kis pop formájába. Rengeteg fiúmucil az megárthat, ugyanis egy gyógyszer túladagolás nem egy jó dolog, és hát annyira bájos ez a reklám, hogy mindenki rohan a boltba fiúmucilért. Igazából statisztikailag ez a legvalószínűbb. A frozen? Igen. De miért? Mert anyukám is ezt adta nekem, amikor kicsi voltam, és az ő anyukája is ezt adta neki, amikor ő kicsi volt. Így fog tovább menni a fiúmucil generációkon keresztül, és aztán mindenki rá fog függeni, és mindenki ki fog pusztulni a fiúmucil miatt. Hát, hogyha szerencséjük van, és éppen egy olyan kis föld törmeléken vannak, ami elrepül egy másik galaxisba, belecsapódik az is egy bolygóba, és ottan sikerül új életet alapítaniuk, a társadalmat is megalapítják, akkor szerintem szerencséjük lesz. Adódik a kérdés, hogy a kovariáns deriválás fogalmát vajon milyen ismert fogalom ihletett? Tekinthető a valós vektoranalízisből ismert deriválás általánosítását. Hello! Csá! A mai epizódban annak fogunk utána járni, amit már rengetegszer láthatunk például rajzfilmekben, miszerint ha rengeteg lufit kötünk valakire, akkor ez el fog szállni. De hallgassunk meg egy szakértő véleményt. Laci? A léggömb által kifejtett emelőerő meghatározásához ki kell számolnunk a ráható felhajtóerőt, ehhez pedig Archimedes törvényét fogjuk segítségül hívni. Ez szerint a folyadékba vagy gázba mártott test pontosan annyit veszít a súlyából, amennyi az általa kiszorított közeg súlya. Tehát a léggömb által kiszorított levegő súlyára vagyunk kíváncsiak, vagyis a léggömb térfogatával egy térfogatú levegőnek a súlyára. Érted? Igen, Rufi. A gömb alakúra satszolt léggömb átmérőjét körülbelül 20 cm-nek számítva, a léggömb térfogatát könnyedén kiszámíthatjuk. A levegő sűrűségének utána nézhetünk egy táblázatban, és a kettőt összeszorozva már is megkapjuk a léggömb által kiszorított levegő tömegét, ami körülbelül 5 g. A léggömbben lévő hélium sűrűségét ugyanebbe a képletbe helyettesítve megkapjuk a léggömbben lévő hélium tömegét. Ezt kivonva a léggömb által kiszorított levegő tömegéből megkapjuk a léggömb által kifejtett emelőerőt, ami körülbelül 4,1 g. Köszönjük, Laci! Okay, let's do this!
Na, kedvetnek ennyi sor, szerintem pont elég lesz a zacskóba. Hát igen, úgy látszik, hogy ez pont az a mennyiségű só a zacskóban, ami előidézi a lebegtetést a lufival. Ráteszem a mérlegre, pontos érték mindennel együtt, 0, magyarul kevesebb, mint 1 gram. Hát igen, a gyakorlati mérés nem igazán a számított értéket hozta ki. Valószínűleg ez a mérleg mégse gramra pontosan mér. A tanulság nem más, mint hogy nagyon-nagyon sok lufi kellene egy ember felemelésének. 42 kilós gyerek fölemeléséhez nem kevesebb, mint 10 000 darab lufira lenne szükség, ami nem kevés, ellenben sok. Na de! Lássuk, mi van a drónnal, Noémi. Sziasztok! Elbírja. A drónra ható felhajtóerőt a propeller generálja, ami hasonló egy repülőgép szárnyához, azzal a különbséggel, hogy ez körbe-körbe forog. A felhajtóerő a szárnyprofil két oldalán áramló levegőnyomás különbségéből adódik, ami függ a szárnyprofil alakjától és az áramló levegő sebességétől. Tehát a propeller egy pontjára ható felhajtóerőt megadhatjuk a sebesség függvényeként, ahol a sebesség egyenlő a kerületi sebességgel, vagyis szögsebesség szorozva a tengelytől való távolsággal. Ezt a felhajtóerő sebesség szerinti függvényébe helyettesítve, és a tengelytől a rotor végéig integrálva megkapjuk a teljes rotorra ható felhajtóerőt. Ahhoz, hogy a drón teljes emelőerejét meghatározzuk, az így kiszámolt értéket meg kell szoroznunk előbb 2-vel, majd 4-jel, ugyanis egy propelleren 2 rotor van, egy drónon pedig 4 propeller. Azaz, az emelőerő rengeteg paramétertől függ, drónonként különbözik, tehát mérjük meg inkább a gyakorlatban. A 0 grammot elbírta, ezért öntünk még vele még egy kis sót. Öntünk még hozzá sót, megnézzük mi a határ. A csillagos ég! Egy borsófőzeléknyi anyag volt. Szerintem ez így tökéletes, mert éppen hogy picegett a levegőbe, szóval szerintem mérjük le. Amit elbír egy drón, az pontosan 28 g só. Ezzel épp hogy csak lebeg, és szinten tudja tartani magát, tehát körülbelül a 25-24 grammal már el is tud repülni magasabbra is. Köszönjük, hogy velünk tartottatok ezen a rövid sétarepülésen a tudomány körül. A felhajtó erő legyen veletek. Csá! Halljátok, adtam neki nevet. Filkó. De értitek, mert tök Filkó. Engem elraboltak. Ja, tényleg? Most a motiváció mudráját mutatjuk meg. Ha mindent jól csinálunk, akkor egy idő után úgy érezhetjük, mintha ujjaink mágnesként vonzanák egymást. A végrehajtáshoz kulcsoljuk össze ujjainkat, hogy azok befelé nézzenek, és érintsük össze a hüvelykujjak hegyét. Ennek hatása, hogy feléleszti életkedvünket, és automatikusan a motivációnkat is. És a hüvelykujjadat kéne valahogy így összeérinteni. Sziasztok! Itt vagyunk a Jate Klubban. A 30Y-nal fogunk interjút készíteni. Tartsatok velünk! Sokkal jobban szereted, mint ahogy mondod. Ritkábban mondod, mint ahogy érzed. És ha benned lakik, akkor
mindig tudja, hogy nem remeghet a térded. Az új lemez semmi más, mint hogy egy rákérdezés önmagunkra. Hogyan vagyunk viszonyban ezzel a világgal, amiben benne vagyunk, és hogyan állunk abban benne, hogy ahogy jársz a világban, gyakorlatilag vannak ilyen gondolataid róla, szóval, hogy így viszonyban leszel azzal a világgal, amiben benne állsz, meg megpróbálod értelmezni benne magadat. És azt hiszem, hogy a dalok sokkal inkább ennek a világba való benneállásnak a kérdései, kételjei. Ormacska nyávok szekrények alján, meghalni soha nem kéne. Abban a jó helyzetben voltunk, hogy a saját stúdiónkban tudtunk dolgozni. Ez azt is jelenti, hogy nem az volt a munkánk, hogy kvázi megírtuk a dalokat, majd egy stúdióban 8-10 nap alatt rögzítettük, hanem helyette inkább volt egy jó 10-11 hónapunk, amikor a dalokon tudtunk egy picit gondolkodni, szóval, hogy hogyan is szólaljon meg a legérvényesebben az a közlés, amit egy dal akar. És azt hiszem, a legfőbb feladatunk annyi volt, hogy megvárjuk, amíg a dal akar tőlünk valamit. Szóval, hogy nem mi akartunk a daltól valamit, hogy hogyan szólaljon meg, hanem inkább kivártuk azt az időpillanatot, amikor a dal egyszer csak azt mondta, hogy figyelj, én szeretném, hogyha így szólnék. Ha múlnia kell én, akkor sem ereztem, hogy úgy tudlak szeretni, ahogy először szerettem. Ha múlnia kell én, akkor sem ereztem, hogy úgy tudlak szeretni, ahogy először szerettem. Az új lemezzel kapcsolatosan talán a dicsőséggel a legizgalmasabb élményünk az volt, hogy végtére is hogyan szólalnak meg ezek a dalok élőben. Van a dalnak egy alapvető verziója, ahogyan éppen a dalnak a magja meg összeáll, vagy hogy mondjam. És aztán utána az egy nagy kérdés, hogy végül egy dal hogyan szólal meg a felvételen, aztán azt hogyan fordítod át az élő megszólalásba úgy, hogy nem azt akarod megcsinálni, amit a lemezen csinálsz meg, de azt a hatást akarod elérni, amit a lemezen a dal elér. Nem lehetsz mindig meglepetése, a tenyered nem izzadhat folyton. A kérdések fogynak, mit fedeznél fel, hogyha ugyanott vagy, ugyanúgy otthon, ha múlnia kell én. A hangszerelés mindig arra kell, hogy mozogjon, hogy a dalt szolgálja, szóval hogy azt, amit meg akar szólaltatni, és azokat a jelentéseket akarja mondani, például az orgona, például a dob, például a basszus, pont azokkal a jelentésekkel dolgozzon, mint amivel egyébként a dal egésze dolgozik. Jól hangszerelni nagyon nehéz 8-10 nap alatt. Jól hangszerelni 8-10 hónap alatt lehet, és azt hiszem, hogy ennek a lemeznek ez a legfőbb erénye. Akkor sem ereztem, úgy tudlak szeretni, ahogy először szerettem. Ha múlnia kell én, akkor sem ereztem. Február közepén kezdjük majd a tavaszi turnét, szintén még az új lemezzel, azért ez egy lassú ország, szóval így elfér az új lemez turnéja ilyen tekintetben. Ha múlnia kell én, akkor sem ereztem, úgy tudlak szeretni, ahogy először szerettem. Ha múlnia kell én, akkor sem ereztem. Akár egy halom hasított fa, hever egymáson a világ. Fali, te nyomja, összefogja egyik dolog a másikát. Így mindegyik determinál. Csak ami nincs, annak van maga. Csak ami lesz, az a világ, ami van, széthull, telebakar. Elérkeztünk az önértékelés mudrájához. Ezt úgy gyakorolhatjuk, hogy összeérintjük a mutató, hüvelyk és kisujjunk hegyét, a többi ujjunkat pedig összekulcsoljuk. Ezzel a mudrával erősíthetjük önértékelésünket. Használjátok egészséggel, jó mudrázást!
is olyan hülyeség. Tudok. További jó munkát. Köszi. Szia. Szia. És nehogy benne legyek a kövi 360-ban. Dehogy leszel. Jó. Csá. Csá. Mit csinálsz? Mudrázok. Az meg mi? Táska használt farmernadrágból. Amire szükségünk lesz, használt farmernadrág, még egy, ollók, mérőszalag, szabókréta, cérna, vonalzók, gombostűk és egy varrógép. Vágjuk le a farmernadrág szárának az alját. Kb. 2 tenyérnyi távolságra az aljától jelöljük meg, és vágjuk le. Vágjuk szét az oldalsó varrás mentén. Távolítsuk el az oldalsó varrást. Így kell kinéznie. Ismételjük ezt meg a nadrág másik szárával is. Illesszük össze a 2 darabot. Fordítsuk egymásra őket. Tűzzük össze gombostűvel, de vigyázzatok, a tetejét hagyjátok szabadon. A másik farmerről fejtsétek le a zsebeket. Íme! Mérjetek le a farmer 2 szárából 55-55 centit, ez lesz a válpánt. A pánt szélességének kb. 5 cm-t mérjetek fel. Vágjuk el a jelölés mentén, majd a hajtás mentén is. Nyisszantsuk le az alját. 2 ilyen csíkot kell kapnotok. És most elő a varrógéppel. Először a tűzés mentén varjuk össze a táskát, de hagyjuk ki a tetejét. Hajtsunk le a tetejéből kb. 3-4 cm-t mindkét oldalon, és rögzítsük gombostűvel. Ezt ismételjük meg, és varjuk le. Fordítsuk ki. Ha lekerekített sarkakat szeretnénk, hajtsuk be őket, és így varjuk le. Így kell kinéznie belülről. Tűzzük fel a zsebeket a széleiknél. Varjuk körbe a zseb széleit. Varjuk össze a 2 csíkot a válpánthoz. A széleit hajtsuk fel mindkét oldalon, és varjuk végig. Így fog kinézni. A táska 2 oldalára rögzítsük alaposan a válpántot. Slőn a kész farmertáska. Sziasztok! Ez itt a Raptor Gyékon és a gyakran ismételt kérdések. Ma néhány alapvető informatikai dolgot fogunk nektek megmutatni. Az első, amivel könnyíthetitek az életeteket, az a Download Helper, ami arra szolgál, hogy bármelyik oldalról bármilyen videót le tudjatok tölteni. A Download Helper egy netes plugin, amivel videókat tudtok letölteni különböző oldalakról. Először is nézzük meg, hogyan tudjátok feltelepíteni. Először is menjünk fel az internetes webáruházba, majd írjuk be a keresőbe, hogy Download Helper.
A bővítvényeknél első helyen lesz a Video Download Helper, melyre rákattintunk, majd a hozzáadás gombra kattintva letöltjük a plugint. Fölmegyünk egy videó megosztó oldalra, majd a jobb felső ikonra kattintva letölthetjük a videónkat. Figyeljünk rá, hogy nehogy véletlenül a videó előtti reklámot töltsük le. Ezt úgy tudjuk kikerülni, hogy megnézzük, hogy mekkora a fájl méret, amit le szeretnénk tölteni. Ha ez megvan, csak simán rákattintunk, majd kiválasztjuk, hogy hová szeretnénk menteni, a videó másodperceken belül letöltődik, ezután rögtön meg is nézhetjük. Oké, csodálatos vége. Na, a következő, hogy hogyan tudtok olyan mappát létrehozni, amit jelszóval titkosítotok, így senki más nem férhet hozzá, csak és kizárólag ti. Ehhez egy kódra lesz szükségünk, melyet megtaláltok a stúdió honlapján. Először is hozzunk létre egy új mappát. Nevezzük el például védetnek, mert így mindenki tudni fogja, hogy abba tartjuk a titkos dolgainkat. Utána nyissunk meg egy jegyzettömböt, és helyezzük második bele a kódot. Ezután a jelszót állítsuk egy tesztés szerinti szóra, majd mentsük el a fájlt, de vigyázzunk, hogy kiterjesztésnek CMD-t adjunk meg, és ezután mentsük bele a mappánkba. Ezek után, ha a mappánkban lévő fájlra kattintunk, és beírjuk a jelszót, létrejön egy úgynevezett privát mappánk, amelybe tudunk adatokat tárolni. Ha szeretnénk eltüntetni a privát mappát, nyomjunk újra a fájlunkra, és válasszuk ki az igent. Ezek után a privát mappánk el fog tűnni, és csak jelszóval lehet majd újra előhozni. A harmadik, és melyben utolsó, amit meg szeretném mutatni nektek, az az, hogy egy fényképnek a metaadatait hogyan tudjátok kinyerni. Ehhez nincs másra szükség, mint a fényképre, illetve egy jegyzettömbbe. A fényképet nagyon egyszerűen belehozzuk a jegyzettömbbe, ezek után az első pár sorban meg is kapjuk azt, amire nekünk szükségünk van. Így például milyen fényképezőgéppel vették föl, azt, hogy mikor vették föl, hogy hol vették föl, hogy ki vette föl, illetve ki vágta, illetve még azt is megtudtuk, hogy milyen lencsével vették föl. De még mielőtt elköszönnénk, hallgassunk meg egy-két okosságot telefonra is Lelitől. Amíg Dóri más dolgokról vacakol, bemutatnám nektek a Fotometet. Ez az alkalmazás arra való, hogy lefotózod a matek feladványt és megoldja. Használható. Nem értesz egy házi feladatot, de meg kell csinálnod. Ráirányítod a kamerát, beszkenneli, kész. Nem mondjátok el a tanároknak. Ennyit gondoltuk már, találkozunk a következő hónapban is. Sziasztok! De cuki vagyok! Jézus Istenem! Sziasztok, Zsengelér, Manci vagyok, és ez itt a Trükksuli. A mai nap megtanítom nektek a backside royale. A sima royale-nál frontside-ban vagyunk, azaz szemben a csővel. A backside royale gyakorlatilag ugyanez a trükk, csak a csőnek háttal ugrunk fel. A trükk kezdeti próbálgatásánál lassan hajtsunk rá a csőre. A backside royale csúszásnál figyeljünk arra, hogy a súlypontunk a cső fölött legyen. Ha egy kicsit hátradőlünk, úgy hosszabban csúszhatjuk ezt a trükköt. A backside royale igazi alaptrükknek számít, amit a durvább helyeken is be tudunk adni. A trükk terhelésénél próbáljuk az egyensúlyunkat a két lábunk között tartani, a hátsó lábunkat térdből dönteni. A backside royale-t úgy tudjuk a leghosszabban csúszni, hogyha a felugrás után ráülünk a lábunkra, és megpróbálunk fölfelé dőlni. Segít, ha a hátsó lábunk fölfektetjük még a patekra. Nagyon fontos, hogy saját érdeketekben használjátok védőfelszerelést mindig.
Ez volt már a trükksuli, srácok, gyakoroljatok sokat, jók legyetek! Tök sokat gondolkodtunk azon, hogy milyen legyen a lekonf. De végül rájöttünk, hogy tök mindegy. És nehogy benne legyek a következő 360-ban. Dehogy leszel! Jó van. Mit oldni be, hülye? Ezt úgy tudjuk kikerülni, hogy megnézzük, hogy... Nem tudjuk kikerülni. Na, most hogyan kéne leállítani?